Szállodánk a Plaza Hotel, ami a Dózsa György utca 4-6 szám alatt található a város szívében. A várfürdő 50 lépésre van a szállodától. A jegyeket meg tudják vásárolni a szálloda recepcióján. Családbarát szálloda. Rendelkezünk PlayStation résszel, valamint kisebbeknek játszószoba van a 3. emeleten. Parkolási lehetőséggel rendelkezünk a szálloda előtt, és hátul is van kamerával őrzött területünk. Többfajta szobatípusunk van, standard és superior 2 fős, 3 fős szobáink, családi 2 égtelű apartmanjaink. Svéd asztalos reggeli ellátás van, valamint korlátlan fogyasztásos vacsora elérhető. Többféle szolgáltatásunk van, többek között masszázs, sörkóstoló program, wellness részleg, ami egy fűtött beltéri jacuzzit tartalmaz, és egy infraszaunát bent. Kültéri fűtött jacuzzival is rendelkezik szállodánk. Csomagmegőrzésre van lehetőség, festményvásárlás is elérhető szállodánkban. Belül található a lobby részünk, a recepciónál pihenőhelyiségek, és a kültéri terasz is elérhető vendégeink számára pihenésre vagy kávézásra, vagy egyéb italfogyasztásra, amit az olivabárunkból tudnak kikérni.